Nagy mértékben javul az építési kedv hazánkban a Gazdaságkutató Intézet felmérése alapján. Az ágazat teljesítményének növekedése február óta folyamatos, a főszezon további pozitív eredményeket hozhat. A KSH legfrissebb adatai alapján emelkedtek a kiadott építési engedélyek száma Szabolcs-Szatmár-Bereg megyében is. Amíg 2014-ben 128 volt ez a szám, 2015-ben már 187-re nőtt. A gazdaságkutató felmérése szerint a növekedés ebben az évben februárban kezdődött, és minden hónapban pozitívak az adatok. Az építőipari vállalkozások számára a 2014-es év volt a mélypont, akkor a tervezőirodák nagy részénél akár a 70%-ot is elérte a visszaesés. Jelenleg az egyik legnagyobb problémájuk, hogy kevés a szakképzett munkaerő, a tervezők és a mérnökök pedig sok esetben az európai szint alatti bérekért dolgoznak Magyarországon. Köszöntöm a stúdióban Vengrinyák Tibort, a Farm to Zép cégvezetőjét, ügyvezetőjét. Jó estét kívánok! Kezdjük sokkal, jó estét kívánok a kedves nézőknek! Kereskedői oldalról mennyire érzékelhető? Egyrészt az, hogy szezon van, nyilván itt a nyár közepén járunk, másrészt az utóbbi években jelentkező emelkedő tendencia. Elég jelentős forgalomnövekedésről számolhatunk, és én úgy tudom, hogy a piacon részve egyéb kollégáim is, nyilván megerősödtek a lakásépítés szám elég komoly mértékben az utóbbi egy-két esztendőben köszönhető egy-két kormányzati intézkedésnek. Érzékelhető a szakember hiány a kereskedelmi ágazatban is, az építőiparban? Mindenképpen sajnos minden ágazatra kihat ez ránk is a kereskedelemre. Nyilván mi is azokat a munkaerőket keressük, akik valamilyen szinten képzettek az építőiparban. Tehát az építőiparban jelenlévő szakember hiány az sajnos ránk is kihat. Hogyan tudja mégis megoldani a folyamatos szakemberellátást? Folyamatos hirdetéssel, és nálunk se volt elkerül, nem tudtuk elkerülni azt, hogy béreket emeljünk. Ugyanakkor nyilván a béremelés, az emelkedő költségek egyfajta áremelkedést is okoznak. Sajnos igen. Meg hát a kereslet-kínálat törvénye ugyancsak az diktálja, hogy amikor többen építkeznek, akkor jobban oda lehet nyomni az árakat is. Hát ezt nem mi kezdjük el, ki voltak már éhezve a gyártók is bizonyos áremelésekre, tehát a gyártók is emelték az árakat, a beszállítók emelték az árakat, tehát sajnos a munkaerő hiány, a szakember hiány miatt a építőbbi kivitelezők is kénytelenek voltak árakat emelni, és ez sajnos megjelenik a fogyasztói árakban. Mekkora ez az emelkedés számokban, mondjuk az elmúlt, mondjuk 5 évvel ezelőtti állapothoz képest, vagy akár 3 évhez képest? Olyan 5-15% között mondhatnám, tehát ettől az jelentősebb áremelkedés talán egy-két kirívó terméknél, de inkább olyanoknál, amik azért nem annyira jellemzőek. Olyan 5-15% közötti emelés, amire számíthatnak a vásárlók. Hogy meddig mehet ez a folyamat? Mert azért ez egy folyamat, tehát mire lehet számítani, aki most akar elkezdeni, vagy éppen most azt tervezi, hogy jövőre indít egy építkezést, mivel kalkuláljon? Emelkedni fognak az árak. Én úgy gondolom, hogy maga az építőanyag árak is, és a kész lakás árak is emelkedni fognak. Sok minden közre játszik, ahogy említettem, alapanyaggyártók is kénytelenek emelni a kivitelezési díjakban, ugye a szakember hiány és a növekvő bérek is generálnak egy lakásáremelést, illetve még mindig azt gondolom, hogy felfutóban van a lakáspiac, tehát még több lakás fog épülni, és ott is áremelkedésekre lehet számítani, nem fog megállni a ingatlan áremelkedése. Illetve hát nem csak a lakáspiac bővül, hanem azért ezek a pályázati pénzekből épülő beruházások gondolom ugyanúgy megjelennek a kereskedőknél. Igen, egy hosszú szünet után valahogy kicsit későn indultak ezek a pályázati pénzek, most ebben az évben beömlöttek, és hát elég nagy felfutás van ezen a piaci szegmensen is.
mennyire változik a fogyasztóknak az igénye, az elvárása? Hogyha magasabb összeget fizetnek ki valamiért, akkor gondolom jobban odafigyelnek a minőségre is. Megváltoztak a vásárlói szokások elég jelentősen. Ugye ma már az internet mindenki számára elérhető, tehát tudatosabban, felkészültebben jönnek a vásárlók. Hajlandóak most már akár több pénzt is adni bizonyos építőanyagokért, természetesen akkor, ha ezt meg tudjuk avval indokolni, vagy nyilván meggyőzzük, vagy ő meggyőződött róla az interneten, vagy egyéb más csatornákon, hogy az a termék az többet is ér. Gondolok inkább a hőszigeteléssel, vagy valamilyen energiatakarékos építőanyagokkal, tehát ami még lehet ma úgy gondolja, többe kerül, de hosszú távon ez megtérül neki. Ma már nem kell különösebben meggyőzni a vásárlókat arról, hogy azt válasszák. Nyilván minél tartósabb valami, még ha nem is az energiatakarékosságról van szó, de ha az élettartama hosszabb egy anyagnak, akkor nyilvánvalóan inkább azt. Igen. Nagyon sokat számít az, hogy tényleg utána tudnak járni most az építőanyagnak, és nem úgy jönnek oda, hogy tőlünk várják a csodát. Hát nagyon sokan már konkrét megoldásokkal jönnek, és azt szeretnék. Nyilván, aki ma már építkezik, mi is azt tapasztaljuk, hogy általában az a réteg, aki jobban megengedheti magának azt, hogy akár jobb minőségi építőanyagot, tartósabbakat, a hosszú távra tervezhető építőanyagot vásároljon. Mennyire jellemző az, hogy raktárkészletek vannak, vagy pedig várni kell egy-egy építőanyag megrendelésére, mondjuk vannak heteket? Vannak olyan slágertermékek, sajnos amire várni kell. Tehát a térkő például most nagyon jellemzően több hetes átfutási idő, mire egy-egy kiválasztott térkővet megkapunk. Általában azért a építőanyagnak a jó része raktáról megvehető, vagy viszonylag rövid átfutási idővel megkaphatja a vásárló. Az építőanyag kereskedések között hogyan lehet kiemelkedni? Tehát mi az a stratégia, amivel tartósan piacvezető tud lenni valaki? Hát én azt gondolom, hogy törekedni kell a minőségre, a minőségi építőanyagokra és a szakszerű, és itt aláhúznám a szakszerű kiszolgálásra, gyors és szakszerű kiszolgálásra, és tényleg olyan vásárlót elengedni, aki majd visszajön holnap is, holnap után is. Több olyan vásárlónk van, akinek már az unokájának építi a házát. Én azt gondolom, hogy ez azért minket valamilyen szinten dicsér. És itt vissza is kanyarodtunk a szakember kérdéshez, hiszen ehhez olyan szakemberekre van szükség, akik tudnak olyan szaktanácsokat adni, ami a vásárlót megtartja. Minden értékesítő kollégám technikus, tehát magas építő technikus, szándékosan ilyet választottam, ilyeneket választottam, pont azért, hogy megfelelő szaktanácsot meg tudja adni a erre igényt tartó vásárlónak. Akár saját képzéseket is hajlandó szervezni, egy magára valamit adó kereskedés? Saját képzéseink is vannak, és az új házon belül egy országos építőipari hálózat, itt szervezett országos képzések vannak az értékesítő kollégáknak. Ami egy komoly előnyt jelent. Ez egy nagyon komoly előnyt jelent, igen. Megrényák Tibor, köszönöm szépen, hogy befáradt ma este hozzá. Én köszönöm. Viszontlátásra.